Benelux rövidítés utolsó szótagját jelölő ország nem egy snasz hely. A belváros gyarmatosító pénzügyi szektor az EU-ban a legmagasabb egyfőre eső nemzeti jövedelmet produkálja. Az utak makulátlanok, a gépkocsipark láttán a németeket a guta kerülgeti. A módos szomszédok által egykor lesajnált nagyhercegség ennek megfelelően vonzza a szájberkori aranyásókat. Egyedül a Sopron méretű fővárosba napi 130 000-en ingáznak külföldről, de a betelepülők száma is masszívan kapaszkodik. A szociális hálót ugyanis mintha abból a sodronyból fonnák, amit a hajdan tündöklő acélipar hírmondói gyártanak, immár világszínvonalon. Luxemburg a zöld felületek arányában is verhetetlen, így a jólét kiemelt életminőséggel párosul. Az összképet csupán a napsütés likvidálásán ügyködő éghajlat, no meg a riasztó öngyilkossági ráta rontja. Az EU negyedbe vezető hidat például azért látták el plexipalánkkal, mert az ugrálók becsapódásai kárt okoztak a lenti házakban. Ebbe a pénzzel bélelt, ám néha depresszív millióbe pakolták annó az EU fejesei a szervezet egyes intézményeit. Így sújt le az Európai Bíróság, ha kell, a számvevőszék innen ellenőriz, és ehelyütt van a bizottság néhány osztálya. Az Európai Parlament titkárságával és az ikertornyokban gubbasztó fordító légióival képviselteti magát. De mégis, milyen lehet Luxemburgban uniós tisztviselőként élni és dolgozni? 3 kérdésünk volt. Lássuk az elsőt. Hát anyagi szempontból csalóka a dolog, azt kell, hogy mondjam, mert kétségtelenül, pláne otthoni szemben nagyon-nagyon komoly és jó a fizetés, és az ember úgy gondolja, mielőtt kijön, hogy ennyi pénzt el sem lehet költeni. Sajnos ez nem így van, mert el lehet költeni. A versenyszférában sokkal többet kerestem. Azért előnyös az Uniónak dolgozni, mert így lényegesen több idő jut a családomra, saját magamra és a társasági életre. Lakást mindenképp szeretnék, hogy ne kelljen havi 600-tól 1200 euróig terjedő összegekben gondolkodnom, mikor lakbért fizetek. Olyasmit sikerült anyagilag elérnünk, amit otthon 10-15, akár 20 év alatt sem. Mindenhol jól érzem magam, ha van valami hegyek közelben, elérhető. Eleinte mindenki úgy jön ki, hogy maradok néhány évig, szakmailag, anyagilag sokat szerzek, és majd utána hazamegyek, és én leszek a király. Mi úgy tervezzük, hogy addig maradunk itt, hogy annyit meg tudjunk spórolni, annyit félre tudjunk tenni, amennyivel, hogyha hazamegyünk, akkor otthon könnyebb lesz. 3 év után indul itt az élet. Utána meg már nem tudsz elmenni. Mint ahogy a Godóra várvában volt. Menjünk, maradnak. Ugye nemzetközi hely ez a Luxemburg, nagyon sok közösség van, spanyol, német, francia, egyebek, viszont nagyon zárt közösségek ezek. Társasági élet, illetve a kulturális élet ez egészen limitált. Én őszintén szólva remekül érzem itt magam. Nem igaz, hogy Luxemburgban depressziósak az emberek. Lehet, hogy rosszak az öngyilkossági mutatók, de nincs másként ez a többi nagyvárosban sem. Az embereknek végig kellene gondolniuk, honnan jöttek, nézzenek körül a világban, és vegyék észre, hogy ahhoz képest itt milyen jó dolguk van. Az igaz, hogy szombat este 6-kor a Kiskunmajsai temetőben több élet van, mint itt a főtéren. Temetői hangulat ide vagy oda, évente egyszer Luxemburgban is a lovak közé csapnak. Június 22 a zene ünnepe, ami egybeesik a herceg születésnapjával. És itt depressziónak helye nincs.